Egy lépésre volt attól ez a rendszer, hogy még jobban putyinizálódjon, de ezt a lépést nem tette meg, tehát a manipuláció, hazugság, látszat, alkotmányos intézmények szintjén megragadt, és hál' Istennek az a szerencséje van Magyarországnak, hogy ez a választás most ezt tulajdonképpen lesöpörte az asztalról. Putyin számára is addig érdekes, ameddig blokkolni tudja azokat a döntéseket, ami az orosz oligarchák szankcionálása, vagy Ukrajna támogatása lenne. De azt tenne jót Európának, a világnak, és különösen Magyarországnak, hogy a megbukott autokrata eltűnik a politikai színpadról. Amit várhatunk tőle, az antidemokratikus kerékkötés, nem akarnék a tényleg virális videóra, a nagyon vicces Muppet Show-ra utalni, hogy hát mi ellenzékben is genyók leszünk. Polt Péter egy csomó bűncselekményt eltusolt, vagyis maga is bűncselekményt követett el ezzel. Nem látta el a feladatát legfőbb ügyészként. A legjobb az lenne a magyar társadalomnak, hogyha a Fidesz abban a formában, ahogy eddig létezett, nem létezne tovább. Az autokratikus pártok inkább ne létezzenek, ne nevezzük ezt jogállamnak, és ne nevezzük az alaptörvényt alkotmánynak, hiszen olyan kritériumai vannak az alkotmánynak, ami nem egyszerűen a parlamenti kétharmadhoz kötődik, hanem egy nemzeti egységhez kötődik. Az ország fele ki van rekesztve ebből az alaptörvényből. Óriási szégyen előtt álltunk. Ha maradt volna az Orbán kormány, akkor el kellett volna viselnie a magyar választónak azt, hogy pária Európában, másodrendű európai állampolgár, mert olyan kormánya van, amelyik áruló. A magyar miniszterelnök megbuktatása az a magyar választók dolga. És ez volt az európai politika. Nem akartak beleavatkozni a politikába, hiszen újabb frontot nyitottak volna. Az Orbán így is mindig arra hivatkozott, hogy Brüsszelből irányítják az ellenzéket, és befolyásolni akarják a választásokat. Legutóbb talán az 1956-os forradalom kitörése utáni napokban történt meg az, hogy Magyarországgal volt tele a világsajtó. A kemény kommunista diktatúra és a kíméletlen szovjet uralom évei kellettek ahhoz, hogy világméretű tétje legyen a magyar eseményeknek. Orbán Viktornak hosszabb időbe, 16 évébe telt, amíg az országát olyan helyzetbe kormányozta, hogy a magyarok és a nyugati világ is lélegzet visszafolytva várta az április 12-i magyar országgyűlési választások végeredményét. Orbán vereségét aztán a teljes világsajtó nagybetűs hírként hozta a címoldalán. Néhány nappal a választás után még csak azt tudjuk, hogy ez a rombolás, ez a kétes hírnév Orbán Viktor politikai öröksége. Azt nem tudjuk, hogy a vezér belerokkan-e a vereségbe, vagy lesz még néhány főnix madárszerű feltámadása. Az azonban biztos, hogy a közeli vagy a távolabbi jövőben történészekre vár majd annak elemzése, hogy Orbán a kétségkívül meglévő politikai és szónoki tehetségét, stratégiai érzékét miért az országa bedöntésére és a világ autokratikus, azaz zsarnoki hatalmainak kiszolgálására használta. Mert a történelem, ne legyen kétségünk, ezekről fog emlékezni rá. Magyar Péterre meg arról, legalábbis a jelenlegi helyzet és a jelenlegi ismereteink alapján, hogy kitartó munkával sikerült fellázítani egy megnyomorított, többszörösen kirabolt, félelembe taszított, hatalomnak kiszolgáltatott országot, amelynek lassan és lefolytva ugyan, de elege volt az Orbán teremtette állapotokból. Amit mi sem bizonyít jobban, mint hogy Magyar Péter első felbukkanása a 2024. február 11-i Partizán interjú után alig több mint egy hónappal már tömegek sereglettek a március 15-i nagygyűlésére. Vezért, megváltót, új erőt, alternatívát vártak, és mindezeket Magyar Péterben vélték megtalálni. Most egy sok szempontból ismeretlen helyzet előtt állunk. Fleck Zoltánnal nem csak jogtudósként, jogszociológusként beszéljük meg ezt a helyzetet, hanem olyan magyar értelmiségiként is, aki sok liberális és baloldali kollégájához hasonlóan nem vágta sútba az elveit, miközben ő maga is az Orbán rendszer leváltásának érdekében emelte fel hosszú idő óta rendszeresen a szavát. Tehát ezúttal Fleck Zoltán jogtudóssal beszélgetek. Megkönnyebbült vasárnap este? Nagyon, abszolút, igen. Nem volt teljesen meglepetés, de óriási öröm volt. És mit szólt ez a városszerte tomboló fiesztához?
Ez döbbenetes volt, és annyira örültem, hogy csupa fiatallal vagyok körülvéve, és akkor azt gondoltam, hogy ez az ő forradalmuk. Igen, sokan úgy fogalmazzák meg, hogy ez tulajdonképpen a fiatalok népfelkelése volt. Ráadásul egy olyan generáció, amelyik ebben a rendszerben nőtt fel, tehát nem tapasztalt nagyon, legalábbis felnőtt észre nem tapasztalt semmi más, csak az Orbán rendszer. És azt hiszem elegük lett, ciki lett, teher lett számukra, ahogy számunkra is, de az ő esetükben ez elviselhetetlen volt tovább. Tehát minden mérés azt mutatta, hogy a 30 alattiak 2/3 vagy még nagyobb arányban változást akar. Pár másodperc türelmét kérem, belemegyünk mindjárt a részletekbe, de előbb bejelentkeznek támogatóink. Gree Airy légkondicionáló. Friss levegővel az otthon nyugalmáért. OTP Travel, mert biztosan utazik. A fontos pillanatokat személyesen kell átélnünk. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Ma Flex Zoltán jogtudóssal arról beszélgetünk, milyen következményei lesznek Orbán Viktor vasárnap esti választási bukásának és Magyar Péter 2/3 győzelmének, illetve hogy hogyan kezelhető a kialakult helyzet jogállami eszközökkel. Kezdjük talán a múlttal. Amit Orbán Viktor politikai teljesítményéről és örökségéről elmondtam a bevezetőben, az én értékelésem. Kérdezem, hogy ön egyetérte ezzel, vagy itt-ott cáfolja, esetleg kiegészíti azt? Nem, ez egy autokrácia, egészen nyilvánvalóan nem demokrácia és nem jogállam. Ugye a szakirodalomban választásos autokráciának nevezik ezt, ami azt jelenti, hogy egyedül a demokratikus intézmények közül a választás szabadsága, de nem a fair választás marad meg, mert ez olyan típusú eszköz, ami nélkül azt mondhatnánk, hogy totális diktatúra, és azonnal nagyon súlyos nemzetközi problémákat okozna. Egy lépésre volt attól ez a rendszer, hogy még jobban putyinizálódjon, de ezt a lépést nem tette meg, tehát a manipuláció, hazugság, látszat, alkotmányos intézmények szintjén megragadt, és hál' Istennek az a szerencséje van Magyarországnak, hogy ez a választás most ezt tulajdonképpen lesöpörte az asztalról. Ennél már nincs lejjebb, hallottuk sokszor ugye az elmúlt 16 évben, Orbán egy újabb vörös vonalat lépett át, mondtuk mindannyiszor, amikor a hatalommal való visszaélés újabb és újabb formáit voltunk kénytelenek megtapasztalni. Ön szerint volt-e olyan vörös vonal, amelyet Orbán azért nem lépett át? Igen, ez a nyílt erőszak alkalmazás, de nagyon sok kárvallottja volt ennek a 16 évnek. Például olyan háborúk indultak a hajléktalanok ellen, szegények ellen, a beteg rokonaikat ápolók ellen, droghasználók ellen, más szexuális orientációk ellen, amelynek súlyos áldozatai vannak. Ezt nevezik strukturális erőszaknak, amikor kirekesztenek bizonyos társadalmi csoportokat azokból a javakból, ami a többségnek jár. De ugye elég megnézni a Választás ára című dokumentumfilmet, ami pontosan bemutatja, hogy milyen kiszolgáltatottságok jelentek meg ebben a rendszerben, politikai haszonszerzési céllal. Tehát csak azt a vörös vonalat nem lépte át, ami tulajdonképpen a putyini nyílt erőszak, hogy az ellenzéket be kell börtönözni, az ellenzéket ki kell lökni a 10. emelet ablakából. Tehát ezt a típusú keleti autokráciát még nem. A vasárnapi választást megelőző utolsó héten sokan azt latolgatták, hogy Orbán a szerbiai olajvezeték állítólagos felrobbantási kísérlete miatt elhalasztja a választást, vagy hogy a háborúban kivéreztetett Ukrajna gyalázásában eljut-e odáig a magyar miniszterelnök, hogy háborús vészhelyzetet hirdetve halasztja el a választást. Egyszerűen a hosszú évek óta folyó rendeleti kormányzással írja fel ugye az alkotmányt és a törvényeket, hogy ne kell megméretnie magát, de nem tette. Poloskázott ugyan, de nem ül börtönben senki politikai nézetei vagy a véleménye miatt. Leuralta ugyan a komplett médiateret, anyagilag megpróbálta ellehetetleníteni a független demokratikus sajtót, de a Népszabadság, a Vidéki Lapok, illetve az Index erőszakos bekebelezését nem követte a többi online platform elhallgattatása. Ön mindezeket például mivel magyarázza? Abban bízott, hogy azok az intézményrendszerek, amelyek a jogilag körbebástyázott autokrácia intézményei, a legfőbb ügyésztől az Alkotmánybíróságon át a köztársasági elnökig, ezek akadályozni fogják azt a pártot, vagy azt a politikai erőt, amelyik a választásokon esetleg győzedelmes. Azt is pontosan tudta, hogy a 2/3 az nagy felhatalmazást ad, de nem merte azt meglépni, amit
amitől sokan féltünk, hogy például köztársasági elnökké avanzsál ebben a rendszerben, vagy olyan eszközöket alkalmaz, ami a választás erősebb manipulálásával kapcsolatos, bár azért az ugye a szerbiai próbálkozás ott volt, tehát szerintem a határán volt, hogy ilyen intézkedéseket megtegyen, de mégis abban bízott szerintem, hogy az a zárványrendszer, amit közjogi akadályrendszernek nevezünk, ő nem annak nevezi, hanem jogállamnak nevezi, de nem az akadályozni fog minden mást, és be fogja bizonyítani, hogy Magyarországon csak Orbán Viktor képes kormányozni. De én szerintem a rendszer, és ő maga is megöregedett, nem tudott reagálni a kihívásokra. Orbán Viktor szabadon engedte a saját stábja, kiállították a városok színpadára, ahol artikulálatlanul veszekedett a tömeggel, amit nem engedhet meg magának egy politikus, tehát egyszerűen szétesett ez a típusú kormányzás. És talán még lukra is futtatta a saját apparátusa azzal, hogy engedték a köztudomásulag választók nyílt tömege elé nem engedhető miniszterelnököt, mert hát csak korlátozott nyilvánosságot előtt képes szerepelni. Orbán minden egyes választási győzelme után tovább keményített ugye a rendszeren. Sohasem az ország viszonyainak konszolidálására, a kettészakított ország megbékítésére használta a kétharmados győzelmeit, hanem a saját egyeduralmi rendszere és az oligarchái megerősítésére, az árkok elmélyítésére. Ha most nyert volna a Fidesz, milyen helyzet várt volna ránk? Továbbra is csak a keményedésben tudott volna gondolkodni, és hát ami történt a választások éjszakáján, meg amit a közvéleménykutatások mutattak, hogy a fiatalok nagy része elpártolt tőle. A nagyvárosok elpártoltak tőle. Nincsen már bázisa a magyar társadalomban. Tehát csak akkor nyerhetett volna, hogyha valami módon beavatkozik, és még kevésbé teszi ferré az eljárást, manipulálja a választási eredményeket, sok minden történhetett volna. Ez azt jelenti, hogy szembe került volna a magyar társadalom többségével, nem csak az Európai Unióval, a világ demokratikus részével, hanem a magyar társadalom többségével is, ebbe kódolva lett volna egy összeomlás. Nem tudta volna már finanszírozni tulajdonképpen a saját hatalmát. Nagyon nehéz helyzetet állított elő a következő kormányzat számára a gazdasági értelemben, de ez a saját nehéz helyzetét is jelentette volna. Tehát az Európai Unióban való elszigetelődés az tovább fokozott volna, tehát lényegében az orosz agresszorral való szövetség beláthatatlan következményekkel járhatott volna Magyarország számára. Tudjuk ugye, hogy Orbán hihetetlen mennyiségű közpénzt, 100 milliárd forintokat fordított arra, hogy a saját nézeteit a világról és a saját kiépített hatalmi berendezkedéséről népszerűsítse. Nyugat-Európa, sőt az Egyesült Államok tele van szórva Orbán úgynevezett elméleti intézeteivel, de milliárdokkal támogatta a nyugat-európai szélsőjobboldali pártokat, a Balkánon pedig arra fordított rengeteg pénzt, hogy az erőviszonyok felforgatás árán is kiépítse a saját szövetségi rendszerét. Ezek mind kidobott pénznek bizonyulnak, vagy még segíthetnek Orbánon? Orbán csak addig értékes egy ilyen szélsőjobboldali hálózat számára, ameddig miniszterelnök, tehát ameddig egy Európai Uniós tagállamnak a miniszterelnöke, és például tudja blokkolni az európai döntéseket. Tehát onnan kezdve ő egy másodrendű figura, egy közép-európai szélsőjobboldali volt miniszterelnök egyáltalán nem számít. Tehát ő nem egy ideológus, nincs mögötte semmi igazi szellemi teljesítmény. Ő a hatalmi pozícióját árulta. Úgyhogy én azt hiszem, hogy a miniszterelnöki pozícióval együtt ez a látszólag vezető pozíció is összeomlik. Ön szerint a bukása ellenére Orbán Viktornak mekkora befolyása marad az Európai Unióban, hiszen a patrióták Európáért képviselőcsoportnak, amely a harmadik legnagyobb frakció az Európai Parlamentben, 10 fideszes és 1 KDNP-s tagja van. Mondom, ebben az európai közegben is addig számít Orbán, ameddig miniszterelnök. Putyin számára is addig érdekes, ameddig blokkolni tudja azokat a döntéseket, ami az orosz oligarchák szankcionálása, vagy Ukrajna támogatása lenne. De azt tenne jót Európának, a világnak, és különösen Magyarországnak, hogy a megbukott autokrata eltűnik a politikai színpadról. És azt hiszem egyébként, hogy minden európai politikus ezt nagyjából közli is vele, vagy diplomatikusan, vagy nem.
Egyébként az Európai Unió lassan kidolgozta az ellenszerét az Orbánnak arra az esetre, hogyha mégis maradt volna miniszterelnök, de így, hogy egy demokratikus forradalom söpörte el, az a legnagyobb jótétemény Európa számára is. Azok után, amíg nyilvánosságra kerültek Orbán és Putyin, illetve Szijjártó Péter és Lavrov orosz külügyminiszter titkos telefonos kapcsolatáról, bármilyen érdemi, de akár formális kérdés is megtárgyalnának az uniós vezetők Orbán Viktor jelenlétében? Azt is lehetett tudni, hogy az európai hatóságok nem bíznak meg a magyar hatóságokban. Ezt nagyjából azóta tudjuk, amióta kiderült, hogy a külügyminisztériumban tulajdonképpen ott dekkol az orosz titkosszolgálat. A magyar külügyminisztériumban. A magyar külügyminisztériumban. Tehát az európai titkok korábban sem voltak biztonságban a magyar kormányfőtől és miniszterétől. Egyszerűen ez már egy olyan típusú probléma, ami Európa biztonságát fenyegette, különösen egy háborús helyzetben. Ami most kiderült, az a magyar választók számára új, az európai intézmények számára nem új. Na de ha erről tudtak, akkor miért nem leplezték le sokkal korábban? Tehát miért várták, hogy a helyzet idáig érlelődjön? Azért, mert a magyar miniszterelnök megbuktatása az a magyar választók dolga. És ez volt az európai politika. Nem akartak beleavatkozni a politikába, hiszen újabb frontot nyitottak volna. Az Orbán így is mindig arra hivatkozott, hogy Brüsszelből irányítják az ellenzéket, és befolyásolni akarják a választásokat. Ezzel együtt is az európai intézmények elkezdtek azon gondolkodni, és szerintem el is jutottak egy mérföldkőhöz, hogy hogyan lehet kiszorítani a magyar döntéshozókat az európai döntésekből. Tehát óriási szégyen előtt álltunk. Ha maradt volna az Orbán kormány, akkor el kellett volna viselni a magyar választók azt, hogy pária Európában, másodrendű európai állampolgár, mert olyan kormánya van, amelyik áruló. Áruló, hazáruló, amit Szijjártó Péter csinált, tehát hogy menet közben tájékoztatta az ukrán háborúval kapcsolatos fejleményekről Szergej Lavrov orosz külügyminisztert, ez például büntetőjogilag kimeríti a hazárulás fogalmát? Igen, az európai biztonsági érdekek, azok a magyar állami érdekek is, a magyar társadalom érdekei is. Ezért az Európai Unióval ellenséges hatalom számára egy háborús helyzetben szolgáltatta ki a belső titkokat. Ezért például lehet, hogy büntetőjogilag felelnie kell Szijjártó Péternek? Én nem vagyok büntetőjogász, de azt gondolom, hogy igen. Tehát, hogyha valaki elolvasná a hazárulás tényállását, akkor megtalálná az alapokat arra, hogy a felelősségevonás elindulhat. Még két kérdést hadd tegyek fel a leköszönő hatalomról. Orbán Viktor a Bálnában a vereségét elismerő beszédének a végén a következőképpen fogalmazott, idézem, mi nem adjuk fel, soha, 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 de soha nem adjuk fel, 4-szer megismételve. Ön szerint lesznek-e próbálkozásai Orbán Viktornak a következő 1-1,5 hónapban, hogy valamilyen módon kisiklassa az új kormány felállításának vagy felállásának folyamatát? Amit várhatunk tőle, az antidemokratikus kerékkötés, nem akarnék a tényleg virális videóra, a nagyon vicces Muppet show-ra utalni, hogy hát mi ellenzékben is genyók leszünk. Tehát egy választási vereség nem fogja demokratává tenni Orbán Viktort és csapatát. Tehát ezek válogatott nem demokraták. Tehát, hogy nem várhatunk tőlük semmi olyasmit, ami egy konstruktív ellenzéktől várható. És ha nem adom fel, az azt jelenti, hogy ő folytatni akarja. Most nem mondhatta azt a mondatot, hogy folytatjuk, mert nem tudja folytatni, hanem azt mondja, hogy nem adja föl, vissza fog térni a hatalomba. Én szerintem egyébként ez illúzió, tehát politikai értelemben nagyon kevéssé tartom valószínűleg, hogy egy autokrata túl tudja élni a saját párttársainak nem érdeke, hogy túlélje. És vajon tovább élhet egy hatalmi struktúra akkor is, ha formálisan már nincs hatalmon, és ha igen, akkor milyen módon? Hát óriási pénzei vannak, óriási vagyona van. Nagyon erősen tudja finanszírozni azt a politikát háttérből, amit eddig űzött, ezért aztán óriási szerepe van annak, hogy vajon a következő kormány a kétharmados felhatalmazásról hogyan tudja semlegesíteni ezeket. A gazdasági logika az azt mutatja, hogy nem éri meg a gazdasági szereplőknek tovább támogatni Orbán, de hát azért a Mészáros vagyon, és a Tiborcs vagyon, és minden más, az MCC, tehát nagyon sok pénz van arra, hogy felépítsenek valamit. Bizonyos becslések szerint 20 000 milliárd forint áll rendelkezésükre. Nem is érdemes mondani ilyen számot, mert föl se tudjuk fogni. Ez egy elképesztő mennyiségű pénz, ezért aztán annak az igazságtételi ígéretnek, amit az új kormány, a győztes párt vezetője beígért, az annak nagyon nagy jelentősége van abban, hogy mennyire lehet hatékony egy ilyen destruktív politika sok pénzzel. Például azt elképzelhetőnek tartja, hogy a Fideszben ugyanúgy megrendül
most az Orbánba vetett hit, mint a 2006-os vereség után. Ugye Kósa Lajos akkor azt mondta, hogy Orbán táltosnak sokkal alkalmasabb, mint operatív irányítónak, és vele nem lehet megnyerni a 2010-es választást. Aztán Schmidt Mária pedig, aki ugye most a miniszterelnök főtanácsadója, a Hírhedt cikkét akkor megírta, hogy Jones gazda, azaz Orbán nem fog visszatérni, amivel George Orwellnek az Állatfarm című regényének, illetve annak is a kulcsszereplőire utalt, a Zsarnok elnyomóra, Jones gazdára, ugye. Tehát könnyen lehet, hogy megrendül az Orbánba vetett hit a Fideszben? Volt egy példa egy ilyen pucskísérletre a párton belül, csak hogy azóta eltelt nagyon sok év, és ezek a potenciális pucsolók, ezek besározottak, és ők maguk is zsarolhatóak. Tehát ha elindul egy igazságtételi folyamat, és elindulnak például büntetőeljárások, és elindulnak a vagyonvisszaszerzési intézkedések, akkor egyszerűen ez szétzilálja ezt a párt struktúrát. Nyilván azon fognak elgondolkodni sokan, akik esetleg nem egy ilyen eljárásnak az alanyai, hogy hogyan lehet egy új pártot majd létrehozni a romokból, ahogy az MSZNP-ből is a MSZP jött létre. Mielőtt rátérnénk az új országgyűlés és kormány lehetőségeinek megbeszélésére, azért azt említsük meg, hogy nagyon sok szerv, nagyon sokak munkája és kiállása is előkészítette és segítette a Tisza párt elsöprő vasárnapi győzelmét, a független ellenzéki sajtó és a választáson sajnos vereséget szenvedett Hatházi Ákos sok éven át kitartó tényfeltárásai, aztán az ellenzéki politikusok kritikái és programja is azért, és nem utolsó sorban a hétköznapi szereplők, akik az utolsó időszakban olyan hatalmi visszaélésekről számoltak be és álltak a nyilvánosság elé, amelyekről korábban tényszerűen fogalmunk sem lehetett, legfeljebb sejtettük, hogy az Orbán rendszer így működik, de bizonyos tudásunk nem volt róla. Aztán még egyet meg kell említeni, a külföldi titkosszolgálatok szivárogtatása is arról, hogy hogyan alázkodik meg mondjuk Orbán Viktor Putyin előtt, és hogyan árulja el az európai szövetségeseit Szijjártó, amikor ugye rendszeresen jelent, amit már az előbb is említettem, az EU üléseiről, döntéséről Lavrov kollégájának. Azt hiszem, hogy a fél ország kapkodta a fejét ugye a döbbenettől, és kérdezte magában, hogy vajon ez volna-e a nemzeti érdek és a nemzeti szuverenitás, amelyről Orbán 16 éven át nem győzött annyit beszélni. Ön szerint ráhúzhatók-e ezekre a kisebb és nagyobb árulásokra, kérdezem újból, büntetőjogi tényállások? Igen, sokra, tehát, és elfelejtett említeni a civileket, tehát azért mondjuk a Direkt 36 filmjei, a Transparency International működése, a Helsinki Bizottságot, az szóval nagyon sok civil dolgozott azon, az átlátszó, hogy feltárják a korrupciós eseteket. Tehát azt gondolom, hogy amit ők feltártak csak a korrupció világában, az egy csomó büntetőügyet megalapoz. Itt akkor most következik egy alig 1 perces szünet, támogatóink veszik át a szót, aztán már folytatjuk is. Gree energiahatékony légkondicionálók és hőszivattyúk hazánk és a világ első számú klímamárkájától. Gree, az otthon nyugalma. Majdha, ez az ország legnépszerűbb kifogása. Majdha jobb lesz, majdha nyugodtabb lesz, majdha vége lesz valaminek. Ja, csak közben telik az idő. Nem a jövőbe fektetsz, a jelenedet teszed biztonságossá. Egy megbízható partnerrel a hátunk mögött felszabadultan élvezhetjük azokat a pillanatokat, amik igazán számítanak. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! A világ szépségei felfedezésre várnak. OTP Travel, mert biztosan utazik. A következőkben arról beszélgetünk Fleck Zoltán jogszociológussal, mit hozhat Magyar Péter kétharmados választási győzelme, és hogyan lehet ezt a helyzetet jogállami keretek között rendezni. A jelenlegi eredmények alapján, amelyek még nem végleges eredmények, ugye kedd délután, amikor rögzítjük ezt a beszélgetést, a Tiszának mindenképpen kétharmados többsége lesz az új országgyűlésben, 93 egyéni és 45 listás mandátumhoz jutott, ami a 199 fős országgyűlésben
legalább 138 képviselőt, azaz 2/3 jelent. Szemben a Fidesz 55 fős frakciójával. De Orbán Viktorra visszatérve, ő mindvégig ügyelt arra működése 16 évében, hogy minden lépését, döntését lefedje jogilag. Ha kell, ugye alaptörvényt módosított, szám szerint 15-ször, és ha kellett egy éjszak alatt törvényt fogadtatott el, méghozzá nem először visszamenőleges hatállyal, hogy például ne kelljen visszadni a törvénytelenül lefoglalt ukrán pénzszállítmányt. A kérdés az, hogy a joggal körülbástyázott önkényrendszere felszámolható-e a jog segítségével? Igen, ez egy nagyon érdekes kérdés, és nagyon jelentős, és azt hiszem ezen fordul meg a jövőnk. Tehát ne tekintsük jogállamnak azt, ami család okokból és hamis szándékból jogi formát öltött. Ugye a 2/3 elő lehetett állítani azt a helyzetet, hogy akár cégeket lehetett elkobozni, bármit megtehetett annak az ürügyén, hogy 2/3 többség van, de ne nevezzük ezt jogállamnak, és ne nevezzük az alaptörvényt alkotmánynak, hiszen olyan kritériumai vannak az alkotmánynak, ami nem egyszerűen a parlamenti 2/3-hoz kötődik, hanem egy nemzeti egységhez kötődik. Az ország fele ki van rekesztve ebből az alaptörvényből. Olyan sok ideológiai elem van benne, és ne is beszéljünk arról, hogy milyen felesleges politikai technikák vannak az alaptörvényben, csak azzal a céllal, hogy bebetonozzák a hatalmat. Például a hajléktalanság kriminalizálása egyszerűen elfogadhatatlan. Tehát ez morálisan, szakmailag, alkotmányjogilag mindenhogyan. Ha abból indulunk ki, hogy a jelenlegi rendszer, amit az Orbán örökül hagyott, az nem jogállam, akkor azt a kérdést fel kell tenni, hogy mekkora szerepe van a jogi folytonosságnak egy ilyen rendszerben. Tehát el kell ismernünk azokat a 2/3 szabályokat, amelyek egyértelműen és nyilvánvalóan azért születtek, hogy a hatalom kizárólagos birtoklását biztosítsák, ami alkotmányellenes, még az alaptörvény szerint is az. És mi a válasz erre? Erre az a válasz, hogy a jogállam értékeit és elveit kell vizsgálni. A jogállam sokkal bonyolultabb annál, hogy azonosítsuk a mindenkori 2/3 többség által hozott döntéssel. Tehát a jogállam az nem azonos akármilyen tartalmú 2/3 szabálya. Tehát, hogyha minden esetben megvizsgálja majd a következő parlamenti többség, hogy melyek azok a szabályok, amelyek egyértelműen soha nem is voltak alkotmányosak. A szónak a tartalmi elvi értelmében szembe mentek néha még a saját alaptörvényükkel is, szóval nagyon könnyű velük elbánni, hogyha egy demokratikus többség ezt akarja. De hogyha megint belemegyünk abba a csapdába, hogy formálisan egy autokrácia jogát tekintjük a jogállam működésének, akkor megint azt kockáztatja majd ez a következő parlamenti többség, hogy az emberek azt fogják gondolni, hogy nincs igazságtétel, mert a jog akadályozza, ráadásul az elmúlt autokratikus rendszer joga az akadály, akkor nem volt érdemes demokratikus forradalmat csinálni, akkor nem jutunk az igazsághoz közelebb, vagy az igazságossághoz közelebb. Ha nem lehet felelősségre vonni a közpénz elrablóit, vagy elsíbolóit, pedig lenne rá büntetőjogi tényállás, mert védi őket a valamilyen 2/3 politikai szabály, akkor itt nagy baj van. De akkor mindenre milyen megoldást javasol? Ugye az a helyzet, hogy kormányozni kell, demokratikusan kell kormányozni, és én a jogállamot demokratikus jogállamként értelmezem. Tehát a jogállam intézményrendszere, garanciái, azok nagyon fontosak, és minden egyes esetben indokolni kell, hogy miért szükséges a parlamenti 2/3 megváltoztatni alkotmányos szabályokat, mondjuk magát az alaptörvényi szabályokat is, de az egészen bizonyos, hogy a demokratikus kormányzást, az ország demokratikus helyreállítását, azt nem lehet kockára tenni azért, mert nem merünk hozzányúlni bizonyos dolgokhoz. Ugye itt van például az alkotmánybíróság kérdése. Tehát mi történik akkor, hogyha az Orbán rendszer által választott alkotmánybírók, akik többször bizonyították lojalitásukat a rendszerhez, nem mellesleg egyébként szakmai kvalitásaik sincsenek a legmagasabb szinten. Tehát mi történik akkor, hogyha
a következő parlament hiába van kétharmada, de az alkotmánybírósági akadályokon sorra elbukik, mert a köztársasági elnök minden törvényt az alkotmánybírósághoz utal, és azok pedig alkotmányellenesnek nyilvánítják, azért, mert meg fogják találni az alaptörvényben azokat az ideológiai passzusokat, ami alapján ezt megtehetik. De ez nagyon átlátszó lesz, és ha így jár el az alkotmánybíróság, akkor mit kell tenni? Kezünket széttárjuk, és azt mondjuk, hogy jó, akkor nem tudunk elfogadni egy ilyen törvényt, vagy mi történik? Pedig ebben az esetben bizonyította az alkotmánybíróság, hogy ő a régi rendszer alkotmánybírósága, és nem alkotmányos alkotmánybíróság. Vagy mondjuk a legfőbb ügyész akadályozni fogja a felelősségre vonásokat. Akkor belenyugszunk abba, hogy ennek az autokratikus rendszernek nincsenek felelősei. Pedig a nyomozások elkezdődnek, meg vannak a dokumentumok, csak éppen soha nem jut bíróság elé. Hát akkor ezt hagyjuk, vagy azt mondjuk, hogy ki kell találni valamit, ami egy alaptörvénymódosítással lehetőséget ad a felelősségre vonásra. De amit én mondok, hogy tesztelni kell először ezeket az intézményeket. Tehát ki kell próbálni, hogy valóban destruálnak-e, vagy felismerik a szakmai feladatukat. Tehát legitim indokok kellenek ahhoz, alkotmányos indokok és demokratikus indokok, hogy miért kell megváltoztatni azt a rendszert, amit az Orbán rezsim hozott létre. Egyébként azzal a céllal hozta létre, hogy az ő hatalmát kizárólagossá tegye, és akkor is megőrizze a hatalmat, ha elvesztette a választást. Ugyanígy járna el mondjuk a köztársasági elnök esetében is? A köztársasági elnök is visszaélhet a hatalmával, és politikai szerepet játszhat, miközben az alkotmányos funkciója az, hogy a nemzet egységét képviselje. Nem szívesen beszélek a köztársasági elnökről, mert valóban a tiszta alkalmatlanságról van szó, de az a helyzet, hogy ugye nem egy erős pozíció, de több helyen akadályozhatja a törvények aláírásának a megtagadásával, vagy lelassíthatja a törvényhozási folyamatot egy olyan helyzetben, amikor nagyon gyorsan kell cselekedni, mert nagyon égető tennivalói vannak a következő kormánynak. Szociálpolitikában, gazdaságban, egészségügyben, belügyben, szóval minden területen, hiszen 16 év alatt alig volt szakpolitika, tönkrement az egész, úgy, ahogy van, tehát romokban hever. Ha az a célja politikailag ezeknek az intézményeknek, beleértve a köztársasági elnököt, hogy azt bizonyítsák, hogy a következő kormányzat Orbán után nem tud kormányozni, mert még egy törvényt se tud elfogadni, egy normális törvényt se tud írni, és könnyen lehet bizonyítani, hogy hiába van kétharmad, de nem tud a magyar kormány kormányozni, akkor ezt a destruálást, ezt meg kell akadályozni. Mert van hozzá egy kétharmad, de ha nem lenne kétharmad, akkor is meg kéne akadályozni, mert a demokratikus felhatalmazás arra ad kötelezettséget a kormánynak, hogy kormányozzon. Tehát amennyiben a köztársasági elnök visszaél a hatásköreivel, akkor át kell fazonírozni az alaptörvényben a köztársasági elnök funkcióit és hatáskörét, és ezzel egyben azt is mondani, hogy egy újat kell választani, mert ez egy másik hatáskör. Ezt tette a Fidesz is a kúria megalapításakor, ugye átnevezte a legfelsőbb bíróságot, és megszabadult Baka Andrástól. Akkor az volt az indok, hogy el akarják foglalni ezt egy autokratikus célból. Most, miután bizonyította a következő parlamenti többség, hogy ő megpróbált együttműködni az elnökkel, lehetőséget adott arra, hogy ne destruálja ezt, és mégis megteszi, akkor ugye kénytelen egy alkotmánymódosítás ezt semlegesíteni. Adott esetben még azt is lehet, hogy a köztársaság elnököt népszavazással kell szentesíteni az ő kiválasztását, kivenni a parlament hatásköréből, és még nagyobb legitimációt adni neki, és ezzel aztán végképp az a helyzet áll elő, hogy a régi embertől meg kell szabadulni. De ez nem egy nagyon hosszú folyamat? Tehát, hogy több hónapig vagy akár évig is eltarthat? Nem feltétlenül kell ennek ilyen sokáig tartani. Én szerintem azt a politikai döntést, hogy ezektől a tényezőktől meg kell szabadulni, ezt indokolt. Hiszen egy autokráciában ezt a jogfolytonosságot nehéz elképzelni, mert ugye anomália Polt Péter alkotmánybírósági elnöksége. Polt Péter egy csomó bűncselekményt eltusolt, vagyis maga is bűncselekményt követett el ezzel. Nem látta el a feladatát legfőbb ügyészként. Azért helyezték át az alkotmánybíróságra, hogy tovább folytassa a politikai tevékenységét az Orbán rezsim védelmében. És sorolhatnánk az összes intézményt. Hol van az ombudsman egy olyan helyzetben, amikor tele vagyunk jogállami visszássággal, és tele vagyunk pária létbe nyomasztott emberekkel, és hol volt az elmúlt években az ombudsman? Hogy gondoljuk, hogy egy olyan rendszerben, ahol meg kell teremteni a demokratikus jogállam elfogadottságát a társadalomban, egy láthatatlan ombudsman tovább tud működni. Egyszerűen elvesztették a legitimitásukat. Tehát amikor az új
választási győztes azt mondja, hogy ezeknek le kéne mondaniuk, akkor a politikai logikát érvényesíti, amit abszolút indokolt. Az, hogy jogilag ezt hogyan lehet kivitelezni, nem biztos, hogy egy lépcsőben lehetséges. Magyar Péter azért mondta, hogy mondjanak le, mert ez lenne az igazi, demokratikus, ugye a méltóság maradékaival éljenek, és mondjanak le, vonuljanak vissza, menjenek vissza a szakmájukba, ha van nekik, vagy menjenek nyugdíjba, akármi, de a jogira kivitelezés sem lehetetlen. Lehet, hogy egy picit tovább tart, mintha lemondanának, de elég határozottan kell cselekedni. És vajon van-e olyasmi, amit a kétharmada birtokában mégsem tehet meg az új Tisza kormány, noha muszáj lenne megtennie a rendszer lebontásához? Ugye technikailag nincsen, mert egyik napról a másikra hozhatna egy új alkotmányt, és azt mutatná, hogy mindenkit elzavarok. Tehát bármit megtehetne. Hogy nem így teszi, az hatalmi önmérséklet. Tudnék, a magyar közjogi rendszerben mindig az a helyzet, hogy a parlamenti kétharmad alkotmányozó hatalom. De nagyon problémás lenne azokat az eszközöket használni, amit az Orbán rendszer használt folyamatosan. Abban önmérsékletet kell tanúsítani a következő többségnek, hogy ugyanilyen módon, ugyanezekre a célokra használja fel a kétharmados lehetőséget, még ha ennek a politikai végső célja az nem a hatalom monopolizálása, hanem éppen a demokratikus rendszer visszaállítása. Igen, azért ez egy nagy kérdés, hogy hogyan lehet úgy helyreállítani a fékek és egyensúlyok rendszerét, hogy közben ne ismétlődjön meg az a folyamat, amelyben egy kormányzat, az új kormány a jogi kereteket saját hatalmának bebetonozására használja. De az például nagyon furcsa közjogi gesztus, hogy Magyar Péter a kormányfői ciklust kettőre korlátozza alkotmányosan, mert végül is itt demokráciáról van szó, és a demokratikus felhatalmazás ezen a választáson annak szólt, hogy valaki söpörje ki az autokráciát az országból, legyen vége. Ebből az következik, hogy azonnal és nagyon gyorsan veszteni el a legitimitását a Magyar Péter kormánya, és a kétharmados többség pillanatokat elolvadna, hogyha azt látná a választó, hogy hát ezek ugyanazok. Ugyanúgy csinálják. Milyen feltételek mellett válhat Magyar Péter és a Tisza párt elsőprő választási győzelme puszta kormányváltásból valódi rendszer szintű átalakulásá, és mely intézményi, jogi vagy társadalmi tényezők döntik el, hogy ez a fordulat mennyire lesz tartós és mélyreható? Nagyon súlyos állapotban van az ország, dezintegrált, kettészakított, ideológiailag megvezetett, súlyos problémák vannak, tehát ebben a tekintetben például a média egyensúly visszaállítása, vagy a plurális média visszaállítása, a szabad tájékozódáshoz való jog az nagyon fontos lesz, de itt egy két lépcsős folyamatról van szó. A szükséges kormányozhatóság miatt, ahol kell, be kell avatkozni az alaptörvény, módosítani kell, ahol kell, de közben azonnal el kell kezdeni egy új alkotmány létrehozásának előkészületét, amelyben a társadalmi részvételt a lehető legszélesebben kell biztosítani az érdekeltek számára. Legelőször is vissza kell adni az autonómiákat az önkormányzatoknak, vissza kell adni az autonómiákat az egyetemeknek, akadémiai intézeteknek, kamaráknak, stb. De amikor arról van szó, hogy az egyetemek visszakapják az autonómiájukat, akkor abba be kell vonni az egyetemi polgárokat, hogy hogyan is történjen ez a dolog, mi legyen a tartalma ennek. De amikor egy új alkotmányról van szó, akkor azt hiszem, hogy ezt a társadalmi vitát, ezt nem lehet megsporolni. De nem kell arra gondolni, hogy ez nagyon sok, hosszú évekig zajlik. Én, ha javasolhatnék valamit az új parlamentnek, akkor az lenne, hogy a megalakulásakor rögtön az első napon hozzon egy határozatot arról, hogy melyek azok a legfontosabb törvények, köztük az alaptörvény, amit meg kell változtatni, és határidőt tűz egy olyan társadalmi vita eredményére, és meghatározza az eljárást, ami egy következő alkotmánynak az alapja lesz, és tükrözi a társadalmi konszenzust. És aztán utána jönnek a szakemberek, civilek, szociális munkások, közösségszervezők és szakemberek, akik elkezdik megszervezni ezt a munkát. Itt ez egy legitimációs kérdés, tehát muszáj a következő alkotmánynak olyannak lennie, ami persze rövid, meg szakmailag megalapozott, és nincsenek benne ideológiai elemek, de a társadalmi részvételt biztosítjuk. Azért tudta létrehozni olyan könnyen az Orbán rezsim ezt a látszat jogállamot, illiberális demokráciát, mert elnyomta a demokratikus részvétel elemeit, és
létrehozott egy alkotmányosságot, amelyben lényegében nincsen semmilyen demokratikus legitimáció az alkotmány szabály és az alkotmányos intézmények mögött. Az emberek nem is bíznak ezekben az intézményekben, tehát nem tartják fontosnak. Mert miért fontos az alkotmányos intézmények társadalmi támogatottsága? Hogyha valaki meg akarná őket támadni, el akarná foglalni, autokratikus kétharmados eszközökkel benyomná a saját nem alkalmas embereit, akkor a társadalom azt mondaná, hogy ez nekem egy fontos intézmény. Erre szükség van most ebben a helyzetben. Tehát én egy olyan közjogi berendezkedésben bíznék, amely kinyit a társadalom felé. Ugye egy olyan alkotmánybíróság, amelyik úgy jön össze, hogy az alkotmánybírák jelölésekor komoly társadalmi vita van arról, hogy alkalmas-e ez az ember. Morálisan, szakmailag, és a tévében meg kell nyilatkoznia, hogy az amerikai legfelsőbb bíróság bíráinak a kiválasztása történik. Ezt a társadalom meg tudja ítélni. Van azon képességek birtokában? Itt elérkeztünk ahhoz a kérdéshez, ami a legfontosabb kérdés, hogy vajon működhet úgy egy demokrácia, hogy az embereket hülyének tartjuk. Tehát, hogy erre nem alkalmasak. Egy olyan világban, ami tele van infokommunikációs eszközzel, minden lehetőség megvan, hogy ne hülyítsük az embereket manipulációval, hanem edukáljuk, és megtanítsuk arra, hogy hogyan kell vitatkozni, hogyan kell beszélni. Az elitnek itt óriási szerepe van. Látott vitatkozó politikusokat az elmúlt 20 évben a magyar választó a közszolgálati televízióban? Vagy látott civileket kérdezni politikust? Vagy látott fontos kérdésekről sarokba állított politikust? Tehát ezt láthat Ausztriában, Németországban, Franciaországban, minden demokráciában láthat ilyet, és ott botrány származik abból, hogyha valamelyik politikai párt a hatalmával visszaélve be akar nyomni valakit a közjogi intézményekbe. Tehát, hogy legyen fontos a közjogi intézményrendszer. Vagy mondhatnám azt, hogy lehetne nyitottabbá tenni a bírósági döntéshozást. Lehetne valóban a nép szószólója az ombudsman, aki vállalja, hogy oda megy azokra a helyekre, ahol nyomorult életek vannak, és megpróbálja azt segíteni, anélkül, hogy megvárná a beadványt, ami elérkezik hozzá, és hatóságként elkezdene vizsgálódni. Hogy hogyan lehetne népszerűvé tenni a jogállami intézményeket? Ez csak úgy, ha demokratizáljuk a jogállami intézményeket. Én egy dologban bízok, abban, hogy ez egy demokratikus legitimációval rendelkező jogállam lesz, mert akkor tudja megvédeni a demokrácia a jogállami intézményeket. Különben megint a prédája lehet egy bármikori autokratikus rendszernek. Tehát én azt hiszem, hogy a helyreállítása a jogállamnak, a restauráció a jogállamnak, az sokkal több innovációt igényel, mint azt gondolnánk most, és itt nem helyreállításról van szó, hanem újra kalibrálásról, újra kell gondolni, hogy milyen szerepe van egy ilyen intézménynek. A 4 évvel ezelőtti választás előtt, 2022-ben Vörös Imre volt alkotmánybíró, ön és mások javaslatot dolgoztak ki egyebek mellett arra, hogy hogyan lehet a fideszes alaptörvényt ugye ideiglenesen az új alkotmány megszületéséig úgy módosítani, hogy ne akadályozza a rendszer felszámolását. Tud-e arról, hogy Magyar Péter és körei ismerik és elfogadják-e az önök akkori javaslatait? Közvetlen információm nincsen, de bizonyos megnyilatkozásokból arra gondolok, vagy azt érzem, hogy talán olvashatta ezt a szöveget. Ha nem olvasta, az kár, mert ebben nagyon sok olyan elv fogalmazódott meg, ami még kétharmados többség birtokában is fontos, egyikről, másikról most is beszéltünk. Tudom, hogy ön is olvasta Tóth Gábor Attila alkotmányjogász és Lendvai András ügyvéd több helyen is megjelent tanulmányát arról, hogyan lehet visszaszerezni az Orbán és körei által ellopott közvagyont, amit a tanulmányírói politikai tulajdonnak neveznek. Úgy fogalmaznak, hogy a politikai tulajdon akkor is jogellenes, ha az közvagyonból magánvagyonná alakítása bizonyos formális kritériumoknak megfelelt. Sért egy sor jogelvet, erkölcsi normát és uniós szabályt. Ezek szerint, kérdezem, lesz jogi alap a vagyonvisszaszerzési hivatal munkájához? Van jogi alap, és vannak, ami még ennél fontosabb, hogy vannak információk is, tehát hogy létezik előkészített nyomozati anyag, tehát lehet tudni, hogy a Mátrai hőerőmű esetében Széll Bernadett maga vitte oda az ügyészségre, de nem történt semmi, most nyilván ezek az adatok rendelkezésre állnak, és csomó ügyről tudunk, ami ilyen. Például az összes kekvás egyetem átláthatatlan, ugye azért szorít. Milyen egyetem? Ez a közérdekű alapítványok formájában működő egyetem, ami továbbra sem magánpénzekből működik, hanem a közpénz felhasználásával működik, úgy, hogy annak a elköltéséről semmit nem tud a közvélemény, és ezért
ezért szorították ki az európai döntéshozók az európai egyetemi együttműködésekből és kutatási együttműködésekből. Óriási kárt okozó egyébként a magyar tudománynak és egyetemi szférának. Na, de ezek feltételezhetően lassú folyamatok lesznek, hiszen fel kell deríteni az ügyek legapróbb részleteit, millió iratot kell átvizsgálni, ügyészségi, bírósági eljárás, ezek bizony évekbe telnek. Hát ez a tapasztalatunk, bocsánat, hogy közbevágok, de azért tartott sokáig, mert szabotálták ezeket az eljárásokat. Tehát azt hiszem, hogyha van egy jó csapat, és én azt is gondolom, hogy nagyon sok szakember fog jelentkezni erre a hivatali munkára, mert nagyon nagy jelentősége van, múlhatatlan jelentősége van egy ilyen gazdasági helyzetben, és nem csak a gazdasági potenciálja miatt a visszavett vagyonoknak, hanem a szimbolikus, morális, igazságtételi szempontok miatt is. Tehát viszonylag gyorsan kell ezt csinálni. Ne gondoljuk azt, hogy egy bonyolult ügy feltétlenül 3-4 évig tart. Ez nem így van. Tehát azt hiszem, hogy főleg, hogyha elő vannak készítve, voltak már nyomozások, elkezdődött a feltárás, vannak adatok, akkor legalábbis a vagyon lefoglalása az még a jogerős döntés előtt is megtörténhet. Igen, de Magyar Péter úgy tett, hogy például az Út a börtönbe programot, mintha egy tolvonással el lehetne intézni. Csak azt akartam kérdezni az imént, hogy lesz-e türelmük ön szerint a Tisza szavazóinak kivárni, amíg az ügyek megjárják a maguk törvényes útját, igen, vagy lehet számítani néhány gyors kirakatperre? Senki nem gondolja, hogy kirakatperre lenne szükség. Fejreeljárásra van szükség, a független bíróságok döntésére van szükség, de ez nem akadályozza meg azt, hogy ezeket az eljárásokat nagy nyilvánosság előtt a nyilvánosság tájékoztatásával történjen. Tehát, hogyha megvádolnak egy volt politikust valamilyen bűncselekménnyel, akkor a választó tudjon róla, hogy megtörtént a megvádolás, miért vádolták meg, az ártatlanság vélelmének tiszteletben tartásával, azt is közölve, hogy majd a bíróság fog dönteni róla. Ugye önmagában a vád alá helyezés, az eljárások elindulása már politikai jelentőségű, az igazságtétel szempontjából jelentős, és persze nem lenne jó, hogyha nagyon sokáig húzódnának ezek az ügyek, de létezik jogállami igazságszolgáltatás, amelyben a vád megalapozott, az eljárás gyors, és méltányos döntést fognak hozni. Szóval az a kérdés, hogy hogyan lehet megakadályozni, hogy egy politikai átmenet során a remény eufóriája ne nyomja el a kritikus gondolkodást, ugye? Az biztos, hogy egyrészt fenn kell tartani a lelkesedést. Úgy, hogy közben kormányozni kell, és technikai elemeket kell működtetni, és egy csomó veszélye van ennek a kormányzásnak. Ezért én azt javasolnám, hogy próbálják meg azt a dolgot, ami nem volt még a magyar rendszerváltás utáni történetben komolyan venni, hogy ez most jelenleg még egy mozgalom. A Tisza-szigetek is még egy mozgalom. Ugye a Tisza párt ez semmiből jött létre 2 évvel ezelőtt, tehát nem a szokásos pártlogika működik ebben az óriási győzelemben, hanem egy társadalmi erő, amit szerintem, ha van valamilyen politikai érzéke ennek a hatalomnak, akkor megpróbál fenntartani valahogy. Támogatja a civileket, támogatja a mozgalmat, létrehozza azokat a köröket, amelyek ma már működnek, legalább a vidéki városokban működnek, elkezd terjedni a kisebb településeken is, fenntartja az aktivitást, kéri a véleményüket, bevonja a döntéshozásba, és ez nem lassítja, hanem legitimációt ad az eljárás. Ez adja meg a társadalmi tömegtámaszt, ugye? Igen, és az a logika, hogy valahol a budai és pesti sötét szobákban vagy világos helységekben hozzák létre a döntést, és minden kompromisszum ott születik, és aztán a társadalomnak ezt el kell fogadnia. Ez az unalmas demokrácia, az könnyen veszíti el a legitimációját, és az első 100 nap, vagy 120 nap, vagy nem tudom mennyi lelkesedés után, ami a győzteshez húz még tovább, az hamar elkophat, pedig ezt fenn kéne tartani. Nem azért kell fenntartani, hogy a Tisza párt a következő választás is megnyerje, hanem azért, hogy a demokrácia stabilabb legyen, hogy ne történjen még egyszer egy ilyen autokratikus fordulat. Bár Magyar Péter plurális politikai demokráciát ígért, miután az elmúlt 2 évben ellenzékizte, és több tekintetben ellehetetlenítette az összes ellenzéki pártot, akkor ön szerint hogy lesz ebből ismét több párti demokrácia? Politikai érdekképviselet szempontjából ez egy csonka helyzet most. Tehát ugye mondhatja azt a Tisza párt, hogy neki azért a programjában egy csomó baloldali elem van, de hát a pluralizmus
az ennél többet kíván, tehát jelenleg az a helyzet, hogy 2 konzervatív párt, meg egy szélsőjobboldali párt lesz a parlamentben. A Tisza párt lehet egy néppárt, de mégis hosszú távon azért arra lenne szükség, hogy legyen egy szociáldemokrata jellegű párt is Magyarországon. Nyilván társadalmi érdekek megfelelően artikulálva kell, hogy legyenek. Ez most egy átmeneti helyzet. Tehát ezt szerintem nem kéne tagadni, és ez nem egy lekicsinylő frazeológia, hogyha azt mondjuk, hogy 16 évnyi autokratikus kormányzás és az azt megelőző 20 évnyi botladozás után most van egy teljesen más helyzet, és ebben a más helyzetben ennek a kormánynak, Magyar Péternek személyesen történelmi küldetése van, ugye visszaállítja a demokratikus Magyarországot és stabilizálja a demokráciát Magyarországon, ez egy átmeneti helyzet. Nagyon nehéz helyzet politikailag és jogilag, de lehetőséget kapott most arra, hogy ezt megtegye, de azzal számolnia kell, hogy ez a mostani politikai felállás az nem maradhat, tehát nem lehet, hogy van a Tisza párt, még van a Fidesz, és ez a 2 váltópárt működik. Nem úgy szokott kinézni a politikai pluralizmus, hogy van egy demokratikus párt, meg egy autokratikus párt, és akkor az autokrácia majd visszatér, és ezt jelenteni a váltógazdaság. Tehát a legjobb az lenne a magyar társadalomnak, hogyha a Fidesz abban a formában, ahogy eddig létezett, nem létezne tovább. Az autokratikus pártok inkább ne létezzenek, de akkor mi van a helyén, tehát mi jön létre? Nem hiszem, hogy egy baloldali párt jön létre a helyén, egy továbbra is konzervatív vagy jobboldali párt fog a helyén létrejönni, de hol fog akkor a baloldal elhelyezkedni? Ez egy politikai kérdés, és hosszú távon fog eldőlni, nem ebben a ciklusban. Magyar Péter stabilizálja a magyar demokráciát, visszaállítja a média szabadságot, lehetőséget ad a civilek szerveződésére, lehetőséget ad a szakszervezetek működésére, autonómiákat ad minden helyen, ahol lehet, megteremti a lehetőségét az autonómiával való élésnek, nem akadályozza a politikai szerveződéseket, meghallgatja a problémákat. Ebből az következik, hogy hosszú távon létrejöhet egy új politikai formáció, ami betölti majd az eltűnt baloldal szerepet. Szeretném azt azért mondani, hogy a rendszerváltó pártok közül a Fidesz az utolsó. Tehát én lehet, hogy ez volt az ára annak, hogy a rendszerváltás botladozásait, hibáit, demokratikus defektusait, azt csak egy új politikai rend tudja helyreállítani, más szereplőkkel, teljesen új szereplőkkel. Én még mindig Magyar Péterhez térnék vissza, mert azért ő volt az, aki ugye szeretetet, az árkok betemetését, a gyűlölködés megszüntetését is ígérte, miután 2 éven át pedig maga is szította a gyűlöletet, szitta és minősítgette az ellenzéki pártokat épp úgy, mint a Fideszt és Orbán Viktor. Azért kérdezem, hogy lehet ebből az országból akkor a béke és a nyugalom szigete, ha valaki innen startol? A váratlan, hirtelen és meglepetésszerű megjelenése Magyar Péternek, az 2 évvel ezelőtt történt, és 2 év alatt elképesztő sokat változott ez a politikai karakter. De ezeket az elmúlt 2 éven belül mondta. Igen. Ez abból származik, hogy azt tapasztalta, hogy az előző választás szerinte azért volt sikertelen, mert az a típusú ellenzéki összefogás különböző okok miatt teljesen alkalmatlan volt arra, hogy legyőzze az autokráciát. Tehát ő azt gondolhatta, szerintem ennek volt egy logikája, és mint ugye a választások eredménye ezt igazolták is, hogy csak egy masszív, konzervatív erő képes legyőzni az autokráciát választásokon. Egy olyan erő, amely kiindulva a magyar társadalom konzervatív jellegéből nem tagadja a vallásosságát, a konzervativizmusát, ugyanakkor Európa párti és nem orosz barát, csak egy ilyen formációt tudja egységesen legyőzni. Ebből indult ki, és nem kezdett el szövetséget kötni a DK-val, Kutyapárttal, vagy más politikai erőkkel, sajnálatos módon még Hatházi Ákossal sem, mert azt megtette volna, én is úgy gondolom, de végül is ugye a választók ezt igazolták. És ön szerint mit jelent az, amit állítólag Magyar Péter mondott Orbán Viktornak, amikor a miniszterelnök felhívta őt a minap, hogy gratuláljon neki, hogy ugyanis mostantól közösen viselik a felelősséget azért, hogy egységesítsék az országot. Ez mit jelent? Én úgy értelmezem, hogy ez az ő felelőssége és Orbán Viktor felelőssége is, hogyha azzal a választói tömeg és azzal a vagyonnal visszaélve tovább szítja az ellenségeskedést. Tehát, hogyha arra játszik, hogy mozgósítja a sok pénzzel és buszosztatással mondjuk ezt a társaságot, amelyik eddig alapjogi központtól kezdve az összes ilyen intézményig
militarizálja ezt a társaságot, és megpróbál ellenségeskedést szítani, vagy utcára hívni embereket, hogy bizonyos intézkedéseket ne fogadjanak el, akkor az ő felelőssége lesz. Magyarnak ez az imént említett mondata nem valamiféle együttműködésre utal? Sok ilyen véleményt hallok a saját barátaimtól is, amely arra utal, hogy félnek attól, hogy egy ilyen nagy koalíció, egy megegyezés, egy kiegyezés következik be, amire van hagyomány a rendszerváltás utáni politikai életben. Ugye a Keller bizottságtól kezdve mindig azt tapasztaltuk, hogy hát itt beígérték a felelősségre vonásokat, meg igazságtételt, de soha nem történt semmi, mert a két pénztárnok megegyezett a háttérben. De itt most nincsen egy másik pénztárnok, bár vannak gazdasági érdekek nyilván, de hát ez egy újonnan létrejött párt, egy alig párt, ugye? Tehát ez most teljesen más helyzet, egy semmiből létrejött valami, nincs székház ugye a háttérben, de egy bizonyos értelemben tiszta lap. Ez egy generációváltás nem csak a választók esetében, hanem a politikai logika esetében is. Tehát én azt látom Magyar Péterben, hogy ő pont annyi évvel fiatalabb Orbán Viktornál, hogy ő más nyelven beszél, és más módon próbálja ezt elintézni. Én nagyon remélem, és őszintén szóval nagyon bízom benne, hogy nem egy ilyen típusú kiegyezésről van szó. Tehát nem bocsátják áruba az igazságtételt, az ilyen kompromisszum alásná végleg a magyar demokrácia lehetőségét. Igen, ám de Magyar Péter az Orbán akolban nevelkedett, bár számos kérdésben változott az álláspontja, ez kétségtelen, hiszen az első Partizán interjúban 2 évvel ezelőtt még azt mondta, idézem, teljesen mindegy, hogy jogállam van-e, a bíróságok függetlenek-e, azok egyébként, vagy hogy az ügyészség végzi a dolgát, tételezzük fel, hogy végzi, hogy a rendőrség végzi-e, tételezzük fel, hogy végzi, nem ez a lényeg, a végeredmény a lényeg. Azóta viszont már a jogállam és a bírói függetlenség helyreállítása ígéri, de továbbra is letagadhatatlanul ugye jobboldali. A hívószavai ismét az Orbánéi, azaz nemzet, Isten, magyar érdek, szuverenitás, magyar emberek, Bocskai felöltője is van, bár Vas Albert helyét kétségtelenül átvette Eszterházy Péter. Úgyhogy jogos a kérdés, hogy ön miben látja a különbséget és az azonosságot az új és a régi hatalom között? Az elmúlt 2 évben az Orbán rendszer nagyon súlyos bizonyítványt állított ki magára, nagyon súlyos dolgok derültek ki az Orbán rendszerről. Tehát az a választói tömeg, amelyik most létrehozta ezt a 2/3 a következő Magyar Péter kormány számára, ez óriási csalódna, óriási legitimációvesztés lenne, hogyha nem tartaná be azt az ígéretét, hogy szemben áll az autokrácia maradékaival. Induljunk ki abból, hogy most egy ilyen optimista hangulatban vagyunk a választások után 2 nappal, és azt gondoljuk, hogy a választók szava valamennyit számít, az a logika valamit számít, amit megígért. Tehát ami vár ránk, az jó esetben egy olyan típusú politikai forradalom, és ezt mindig félreértik, amikor én mondom a forradalmat, ugye itt nem erőszakról van szó, hanem arról, hogy máshogy kezdünk gondolkodni, más lesz a tapasztalatunk. Én azt is tudom, hogy Magyar Péter politikai szocializáció olyan volt, amilyen, de azt is látom, hogy ebben nagyon sokat változott és fejlődött. A beszédei, a intonációja, a logikája, a példái. Most csak Vas Albertre utaltam, akiért Eszterházy Péter és Szabó Magda van ott, és ez nagyon fontos. Tehát bele lehet kötni bizonyos mondatokba, tehát, hogy miért állandóan a 48-ra meg 56-ra hivatkozik, hát itt ezek elbukott forradalmak voltak, itt viszont egy demokratikus forradalom van, ami egészen más jellegű, mint ezek a próbálkozások valaha is voltak, de a nemzet egységét próbálja megjelenteni, és én azt sem tartom ördögtől valónak, hogy azon a nyelven beszél, amit a magyar társadalom ért, ezeket a szimbólumokat érti, ezeket a neveket hallja, ezt a logikát ért, de közben meg azt is mondja, hogy erővel szemben állunk a minden autokratikus kísérlettel, és le fogjuk váltani ezeket a zárványokat, és mindent megteszünk, hogy ez működjön. De hát nem Putyin barát, és nem Európa ellenes Magyarországot fog működtetni 4 évig, még hogyha egy csomó dolgot nem csinál, akkor is ez a 2 dolog, ez óriási felszabadulást ad Magyarország számára. Nem lesz minden tekintetben tökéletes, és nem is lehet tökéletes, de én azt gondolom, hogy meg lehet próbálni sokkal demokratikusabb Magyarországot létrehozni.
Szóba hozok akkor valami mást. Ön szerint mi a különbség Orbán és Magyar Péter Európai Uniós felfogása között, hiszen mind a ketten azt mondják, hogy erős nemzetállamok kellenek, az EU-nak pedig csak koordináló és nem szabályozó szerepe kell, hogy legyen. Magyar Péter hétfőn így fogalmazott a nemzetközi sajtótájékoztatóján, idézem, nem kell egy ilyen Európai Egyesült Államokat létrehozni. Lehet, hogy néhány politikus ezt a lázálmot megvalósíthatónak tartja, de az európaiak nem erre vágynak. Az európai emberek biztos, erős nemzetállamokra vágynak, működő államokra és egy jól működő Európai Unióra, ami kereteket ad ehhez, ami segíti az embereket, hogy szabadon utazhassanak, dolgozhassanak, egymás országába befektethessenek, és hogy közösen békében éljünk, idézet vége. Tehát akkor mi a különbség Orbán és magyar EU felfogása között? Mind a ketten ugye erős nemzetállamokról beszélnek, és az EU-nak meg csak koordináló szerepet engedélyeznek, miközben az Európai Unió magországai és az északi államok éppen arra jöttek rá, hogy a belső bajok és az erős külső nyomások ellen csak közösen, együttesen tudnak védekezni. Igen. Tehát, hogy Európa ereje a közös fellépésben van. Igen. De szerintem ezt nem mond ellent a Magyar Péter mondatoknak. Az Európai Egyesült Államok koncepciója, ez az Európai Unión belül is egy kisebbségi pozíció. Most függetlenül attól, hogy mit gondolunk erről, és ez mennyire lenne jó Magyarországnak. De hát azért lássuk be, hogy itt van egy súlyos szétzilált társadalmi integráció, és ami ehhez nagyon súlyosan csatlakozik még, az egy a nemzeti büszkeségünknek egy szégyenbe való átfordulása. Tehát itt, amikor azt mondja egy éppen megválasztott miniszterelnök jelölt, hogy ő a magyar nemzet érdekeit fogja képviselni, és Kossuthra hivatkozik, és Batthyány Lajosra, és 56-os forradalomra, nemzeti felkelésekre, és nemzeti gondolatra, akkor nem mondhatja azt, hogy de egyébként én meg abban vagyok érdekelt, hogy egy még több hatáskört átadjunk az Európai Uniónak. Egyben nagy különbség van az Orbán Viktorhoz képest. Orbán Viktornak a célja az Európai Unió felbomlasztása volt. Na akkor mondok mást. Például az élet-halál harcot folytató Ukrajnáról magyarnak egyetlen szava sincs, viszont az agresszor Putyin diktatúrájával, hogy mondta, pragmatikus kapcsolatokat ígér. Vagy a menekültügyben sem beszélt tisztán, pedig már vitathatatlan arányban megnyerte a választást. A menekültügyben ugye én mint liberális, azt gondolom, hogy ennél sokkal megengedőbbnek kéne lennie, de az is biztos, hogy a magyar társadalom egyenlőre olyan állapotban van, amelyik tisztán és egyértelműen egy részük legalábbis, nem jelentéktelen részük, komoly Ukrajna ellenes hangulatot mutat. Ami azt jelenti, hogy valami egészen mélypontról kell visszahozni a magyar társadalom politikai érzületvilágát, és azért az kiolvasható minden mondatból, ami a külpolitikáról szól, hogy ez egy másik orientációjú külpolitika, és azt kell megfordítania, azt a elképesztő morális helyzetet, hogy a megtámadott gyengébb féllel szemben az agresszor támogatja Magyarország. Azért az nem olvasható ki a Magyar Péter mondataiból, hogy fenntartaná ezt a megfordított morális helyzetet. De az sem, hogy odaáll egy 4 éve agyontiport nép ügye mellé. Csak azt mondta, legalábbis én ezt hallottam a nemzetközi sajtótájékoztatón, hogy Ukrajna Európai Uniós csatlakozásának felgyorsításával nem ért egyet, mert erre nem érettek meg a feltételek, de arra utalt, hogy egy háborúban levő ország nem állhatja ki azt a jogállami próbát, amit egyébként az összes csatlakozó államnak ki kell állnia, mert egy megtámadott helyzetben van. De ez nem jelenti azt, hogy az agresszor mellé állna, és az, hogy a Putyin telefonhívását majd fogadni fogja, bár ő maga nem hívja fel, az azt jelenti, hogy van egy geopolitikai realitás, ami arról szól, hogy például az orosz gáz, az orosz energia, meg az európai érdekek hogyan egyeztetők össze, és a nemzeti érdekeket valahogy érvényesíteni kell az Európai Unión belül is. Orbánhoz képest ugye ez nem egy megfúrása orosz érdekből a közös döntéseknek, hanem egy partneri viszony, amiben vannak nemzeti érdekek, amelyeket képviselni kell, és aztán majd létrejön egy kompromisszum. Magyar Péternek nincs sok politikai tapasztalata, de ami van, az európai berkekben van, tehát ő pontosan tudja, hogy hogyan működnek ezek a dolgok, és még azt is megbocsátanám neki, hogyha nem kifejezetten barátja mondjuk az európai hatáskörök bővítésének, de az nekem nagyon fontos volt, hogy azt mondta, hogy Varsóba megy először, és helyre akarja állítani a visegrádi négyek együttműködését, mert ez egy erős szövetség lenne, egy olyan szövetség, amely nem destruálni akarja az Európai Unió működését,
működését, hanem ezt a regionális érdeket valahogy hatékonyabban működtetni. Például, amit az előbb említett, hogy a centrum országok ne hozzák hátrányos helyzetbe a visegrádi négyeket. Már az Európai Unión belül. Tehát Németország, Franciaország, ugye a régi európai demokráciák, azok ne tudják leválasztani, vagy perifériára sodorni a közép-európai államokat, azzal a feltétellel, hogy ezek a közép-európai államok elfogadják az Európai Unió szabályait és egységes elveit, és a közös szerződésnek alávetik magukat, és nem úgy járnak el, mint az Orbán kormány, vagy a Kaczynszki kormány, vagy a Mecsár kormány. Tehát ugye ebben az a ígéret rejlik, hogy ebben a 4 országban a demokrácia fog győzedelmeskedni, egy Európa-párti demokrácia, ami aztán képviseli a saját érdekeit az Európai Unió adott szabályai és keretein belül. Ezzel szerintem semmi probléma nincsen. Szóba hozok akkor még valamit. Aki szokta nézni a fővárosi közgyűlés üléseinek közvetítéseit, elég rossz tapasztalatokat szerezhetett a Tisza frakció működéséről. Nem azért, mert fogalmuk sem volt arról, hogy hol ülnek, mi a dolguk, mit tehetnek és mit nem. Elvégre mindenbe bele kell tanulni, ezt magam is elismerem, hanem azért, mert a tevékenységük nagy része a Tisza propaganda ismételgetése volt, beleértve az óbaloldalizást és Karácsony Gergely támadását, és láttuk, nem egyszer Magyar Péter beszélt és döntött a fővárosi Tisza képviselők helyett. Ön például mire számít? Más lesz-e az államigazgatási, jogalkalmazói, jogalkotói tapasztalatot sosem szerzett Tisza frakció működése, vagy ugyanolyan szavazógép lesz, mint a Fidesz Orbán Viktor mellett volt? Nyilván van ilyen veszély. Biztosan sokat számít a politikai tapasztalat, de lássuk be, hogy a rendszerváltás után a 90-es évek elején senkinek semmilyen tapasztalata nem volt a demokratikus politizálásban, egyedül talán az MSZP bizonyos képviselőnek, de ezt viszonylag gyorsan meg lehet tanulni. Ugye egy politikai üzemmód működött vasárnapig. A politikai üzemmód szerintem a fővárosi frakcióban is arról szólt, hogy meg kell teremteni a semmiből egy politikai beszédmódot, egy új politikai identitást. Én nem akarok mindent megbocsátani, ami eddig történt a Tisza párton belül, nem is tudok sok mindent, de az biztos, hogy egy másik történet kezdődik el, amikor megalakul majd az új parlament és az új kormány hivatalba lép, és az a felelősség, ami eddig nem volt ezeknek a képviselőknek és politikusoknak, kormányzati felelősség, ráadásul 2/3 parlamenti többséggel működő kormányzati felelősség, ez óriási teher lesz, és nagyon gyorsan kell megtanulniuk a kormányzás felelősségét. És azt csak úgy elhatározásból meg lehet tanulni? A nyomás az nagyon sokat segít. Ugye ezt szinte mindannyian tudjunk a saját szakmánkból, hogyha határidők vannak, nagy érdekek vannak, egy nemzet sorsa, ugye, hogy nagyon patetikusok, de mégiscsak erről van szó, akkor ezt gyorsan meg lehet tanulni. És én azt hiszem, hogy a jelenlegi garnitúrában Európát megjárt szakemberek vannak. Persze, egy fekete ló, hát nem tudjuk még, hogy hogyan fog működni, hát nem is működött soha. Tehát nem arról van szó, hogy ti már 10 évvel ezelőtt kormányoztatok, most egy kicsit fiatalabban, de ugyanazok jönnek. Nincsen semmilyen tapasztalatunk. Tehát tulajdonképpen ezért is, ebben az értelemben is egy rendszerváltás közepén vagyunk. Egy olyan rendszerváltás közepén, ami egy túl hosszú autokratikus korszak után nem ismert szereplőkkel fog tovább folytatódni, és nagyon reméljük, hogy az általunk ismert szereplők gyorsan tűnnek el. Magyar Péter nem kért 100 napot, ön mennyi türelmi időt ad neki? Én a magam részéről más szakemberekkel nem egyeztetve azt gondolom, hogy én tulajdonképpen be is fejezném a szívem szerint a nyilvános beszélgetést erről, mert most már azt beszéljen ezekről a kérdésekről, aki majd csinálni fogja. Tehát magyarázza meg ő, hogy miért azt csinálja, és miért nem azt. De én a 100 napot biztos adnék a kormánynak arra, hogy valamit tegyen, és hogy kialakítsa a saját elképzeléseit. Én egyenlőre bizakodó vagyok. Én azt hiszem, hogy az az ellenzéki kritikus egyéni szerep, amit én vállaltam, és sok civil és sok más szakértő, az most befejeződik bizonyos értelemben, és nagy reményekkel nézünk egy demokratikus kormányzás elé, és nem én akarom megmondani, mi a helyes út, és hogy hogyan kell értelmezni, majd ha valamit rosszul csinálnak, akkor nyilván kiabálni fogunk. Köszönöm szépen akkor ezt az utolsó interjút önnek. Köszönöm szépen.
Flex Zoltán jogtudóssal ezúttal arról beszélgettem, hogyan értelmezhető Orbán Viktor rendszerének vasárnapi bukása, milyen súlyos és terhes örökséget hagy maga után a Nemzeti Együttműködés rendszere, a NER, és a megalakuló Tisza kormánynak milyen jogállami eszközökkel lehet kezelni ezt a kialakult helyzetet. Ha fontosnak tartja a munkánkat, kérjük ki a maga lehetőségének figyelembevételével támogassa a Friderikus Podcast munkavégzését. Ezt legegyszerűbben a videó alatti köszönet gomb megnyomásával teheti meg, de a donably.hu, illetve egy másik támogatási rendszer, a patreon.com felületén is van lehetőség hozzájárulni podcast készítésünkhez. És ha még nem tette, kérem, iratkozzon is fel YouTube csatornánkra a feliratkozás gomb megnyomásával, és kövesse Facebook oldalunkat is, hogy mindig kapjon jelzést, ha új podcast kerül fel a csatornánkra. Minden támogatás, feliratkozás, like és megosztás sokat jelent számunkra, és nagyon szépen köszönjük. Most 10 másodpercben elköszönnek támogatóink, és aztán még 2 perc erejéig igényt tartok a figyelmükre. Gree Airy légkondicionáló. Friss levegővel az otthon nyugalmáért. OTP Travel, mert biztosan utazik. A fontos pillanatokat személyesen kell átélnünk. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra! Az elmúlt 3 hétben 3 részes minisorozatban elemeztük az Orbán rendszer 16 éves működését. Az első epizódban Surányi György közgazdász professzorral a leginkább lojalitásra épülő gazdasági modellt értékeltük, a második részben Szilágyi Ákos íróval, költővel azt beszéltük meg, hogy hogyan torzította el az elmúlt 16 évben a mindenre rátelepedő politika a magyar társadalom működését. A sorozat záró részében pedig Tóth Krisztina íróval, költővel azt szedtük ízekre, hogy miként alakította át és durvította el a közéleti nyelvet és magatartást az Orbán rendszer 16 év alatt. Aki kíváncsi erre a 3 részre, mondhatom, hogy igen tartalmas beszélgetéseket fog látni. Itt a videó alatt a mostani tartalomleírás végén mindhárom beszélgetés linkjét megtalálhatja. Terveink szerint legközelebb pedig 2 hét múlva jövünk új podcasttel.